Töltene ez a geci rüsét. Kurva. Ma. Szállj át, öcsém. Mivel? Jobb shift azt hiszem. Vagy bal shift, faszom se tudja. Az geci jó vagy, öcsém. Szép. Már két hullottál, megdöglöttél? Ne. Micsoda? Tibi, Mi van? az egyik jó nő, melyik úgy néz ki, bazd meg, mint hát gyereke lehetne. 13 éves geci, na menjél innen. Küld át nekem, irányítsd át. Nekem még belefér. Ezt elküldöm neked, aztán ez 13 éves. Küldel nekem is? Menjél innen, te pedofil köcsög. Feltehetően a jogosulatlan előnyök sorát, ingyen kajált ex-hasonlókat. Itt vagy? Mondhatod. Mi? Mondjad. Mit? Tetszett. Mi van? Nagyon tetszett. Köszönöm. Bóknak veszem. Akarod a tegetni húgommal? Most nincs kedvem. Mi? Ne, nem vagyok pedofil. Bolond vagy. Mondd neki, hogy leütöd. Érted? Még valamit akarsz mondani? Nem? Biztos? Tessék, akkor itt a cukorka. Jó, csak ennyi volt. Tesó, megyek fölülről, te itt tereld el. Csalsz? Ja. Igen. Akkor tereld el. Takítottam egy csajat. A budi tele lett szarral. Kussolj Mit kell csinálni? Szétbaszni az ajtókat, vagy mi? Ezek mi van? Igen. Valahol Erre kell földobni, nem ami itt van föld. Kurva anyádat! Mindjárt megfogod az árni. Menjék! Amúgy tényleg geci. Ennyi. Nem, ma megint De ma megint beleültél az ölembe. Mi a fasz? De hogy tudok ketten? Menj már innen. Menjél innen a csapóddal. Nincs lassú. Elkezdhetnénk a kurva napot? Jaj. Aki van nyitva. Jó napot, hónajszag. Hogy jó, kitem hozzátok elér? Hol van ez a zsírhányom? Valakinek nézem az éléig. Rám teleportált, geci posztál már. Nézem a patásait, azt nálam amúgy nincs is itt, de... Tudom, csak hát nem akarok itt lenni. Ó, most már kibukkolt, most már mozog. Nem főszerem magam meg. Menjél innen a csapód. Kurva anyád basszad meg! Haj már meg, bazd meg! Jöttél arra rá, hogy ott vagyok. Már meghalt. Elnéztem balra, elnéztem jobbra, elnéztem felé. Mi jó sok irányba néztél, nem? Hol sok irányba? Nézd meg, hopp! Jaj! Tényleg? És baszkál. Kussolj már szad! Milyen Te ki a faszomnak beszélsz, te idióta? Hát olyan fejed van, mint én maknak. Hát de tényleg. De te miről beszélsz, X-pad? Mint a pöcsömön a mak. Olyan. Kajad. Azt mondta, hogy Temurról rendelte a billét, és nem működött neki. Amikor egy... Temurról rendeli mindig elvileg.
Ja. Az dagat, még a kaját is onnan rendeli. Hogy Temuro nem 6 hónapot bírt ki a bírje, most fog már be patát. A passzból dagad geci, hogy nézel ki? Alaga. Szapad. Figyelj, bármi. Jó, figyelj! Túléltem, more. Van üres, de mindig jövök. Hoppá! Miszklik. Megszaladt. Mit kell csinálni? Mit kell csinálni? Fóka. Hello! Ebben mit kell utána csinálni? Na mutasd Azt meg, kell hogy kell, megkeresni. mutasd meg, hogy kell. Mit kell?